Üdvözlöm Önöket! Guba Péter vagyok, a németországi Hochkleber magyarországi képviselője. A következő 1-2 percben szeretném Önöknek megmutatni, milyen széleskörűen tudjuk használni a Hochkleber ragasztót, akár a háztartásban is. A Hochkleber ragasztó készlet áll egy úgynevezett ragasztóból, illetve van hozzá egy kitöltőanyag, illetve 15 ml ajándéktisztító. Akkor nézzünk egy pár példát, hogy mire tudjuk használni a ragasztót a mindennapjainkban. Például van egy ilyen leszakadt rész, meg tudjuk ragasztani a ragasztóval, illetve a kitöltőanyaggal. Felváltva használjuk. És kész is van. Tudunk vele például repedéseket kitölteni. Ha például kedvenc botmixerünk akár mosogatás közben, vagy használat közben eltörik, meg tudjuk vele javítani. Nagyon fontos, hogy fel legyen csiszolva a felület. Ezután a ragasztóval és a granulátummal újra meg tudjuk javítani a sérült részt. Bekenjük a ragasztóval, és kiszorjuk a granulátumot. Nagyon fontos, hogy amikor ragasztunk, 20 fokos legyen a ragasztó is, illetve a ragasztandó felület is. És kész is van. És nézzük, mi van még. Van itt egy vasaló, ami sajnos leesett a vasalódeszkáról, és elrepett a háza. A repedést ki kell marnunk, ki kell gyökölni. Aztán a ragasztó és a granulátum segítségével ki tudjuk tölteni a repedést. És kész is van. Akkor nézzük ezt. Ha esetleg használat közben kiszakad ez a rögzített rész, előzőleg rögzített rész, újra használhatóvá tudjuk tenni, mégpedig egy csepp ragasztóval, illetve egy kis granulátummal. Felváltva használjuk a ragasztót és a granulátumot. Ne feledjük, nagyon fontos, hogy mindezt szobahőmérsékleten végezzük. És kész is van. Akkor nézzük ezt a porcelántárgyat, ami megsérült. Ugye nagyon fontos, hogy tiszta legyen a felület. A felületkezelővel beecseteljük a sérült részt, mindkét darabját. Majd a ragasztót az egyik oldalra felvíve egy mozdulattal a helyére helyezzük. Majd nyomva tartjuk egy pár másodpercig. A hiányzó részt ki tudjuk pótolni a ragasztóval, fel tudjuk tölteni a ragasztóval és a granulátummal. Majd utána akár egy filztollal be is tudjuk festeni, hogy ne legyen annyira feltűnő. Egy kis ragasztó és egy kis granulátum. Majd, hogy teljesen tökéletes legyen, és le is tudjuk festeni. Ez is kész. És íme egy eltört dísztárgy, amely egy szállítás közben eltört. Ezt könnyen meg tudjuk ragasztani. Ha eltüntetjük az előző ragasztó maradványokat, mégpedig csiszolással, ilyenkor mindkét felületet felérdesítjük, és meggyőződünk róla, hogy szennyeződésmentes a ragasztandó felület.
az acetonnal megtisztítjuk, így megtörtént a mechanikai előkészítés, az acetonnal megtisztítjuk a ragasztandó felületet, mindkét oldalát, majd a ragasztóval rögzítjük, illetve a granulátum segítségével összeragasztjuk a két darabot. Nagyon fontos az optimális hőmérséklet beállítása és a felület tisztasága. Fontos megjegyezni, hogy minden nem ragasztható, minden anyag nem alkalmas ragasztásra, illetve kémiai hegesztésre. Minden esetben a ragasztás előtt egy próbaragasztást kell végeznünk, hogy az az anyag, amit szeretnénk ragasztani, az ragasztható-e. Ez ragasztható. Itt van például ez a kis tároló, ami elszakadt. Ragyogóan meg tudjuk vele javítani. Rácsepettünk a ragasztóból, illetve rászorulunk a granulátumból. Még egy csepp ragasztó, ismét egy kis granulátum, és újra használhatjuk kedvenc tárolónkat. És kész is. Itt van például ez a sisak, amit kiválóan meg tudunk ragasztani a ragasztóval és a granulátummal. A két anyag találkozásánál benedvesítjük a ragasztóval a felületet, illetve rászorunk a granulátumból. Nagyon fontos, hogy minden esetben a kiszórt granulátumot felítassuk a ragasztóval, hogy a maximális eredményt, a maximálisan legstabilabb eredményt kapjuk. A ragasztó és a granulátum együttes használata nem minden esetben indokolt. A lehető legjobb eredmény elérése érdekében, ha megpróbáljuk a ragasztóval megragasztani a felületet, és nem sikerül, akkor alkalmazzuk a ragasztó és a granulátum együttes használatát. Tehát fel kell itatni a ragasztóval a kiszórt granulátumot. A ragasztóval és a granulátummal ki tudunk tölteni hiányzó részeket, repedéseket, illetve például fából kiszakadt csavarházakat. Nagyon fontos, hogy ilyenkor előzőleg eltüntessük a hiányzó kiszakadt rész sérült részeit. A hos ragasztó nem ragaszt mindent, de az első-második használat után az ára megtérül, és mindennapos segítség lehet hétköznapi eszközeink használatának javításában.